Szeretsz vadállatokat, de a hideget nem bírod? Akkor készülj fel, hogy elámulj a jegesmedvén, az északi sark királyán. Képzeld el a végtelen fehér kiterjedést, ahol a hideg a csontodig hatol, a csend pedig mély. Ez a jegesmedve birodalma az északi sark legfőbb ragadozójának otthona. Vastag bundájával és erőteljes végtagjaival a jegesmedve az egyik legkeményebb környezetben való túlélésre teremtődött. Minden lépése megfontolt mozdulat, érzékei finoman ráhangolódnak a jég alatti zsákmány legkisebb jelére is. Nézd, ahogy a befagyott tájon ólálkodik, éles szemekkel, izmai rugóként feszülnek. Hirtelen megpillant egy fókát, amint levegőért bukkan fel. A medve olyan kecsesen mozdul, ami meghazudtolja a méretét, csendben zárja a távolságot. Majd a nyers erő kitörésével előretör. A jég megreped, a jegesmedve hatalmas mancsa pontosan lesújt és elkapja a zsákmányát. Lélegzete lállító bemutatója a természet erejének, emlékeztet az északi sark életének kényes egyensúlyára. De a vadászaton túl egy mélyebb történet is kibontakozik. A jegesmedve léte a kitartás és az alkalmazkodás bizonyítéka. Egy gyorsan változó világban ezek a csodálatos teremtmények egyszerre az erő szimbólumai és cselekvésre való felhívás. Szóval legközelebb, amikor az északi sarkra gondolsz, emlékezz a jegesmedvére, a fenséges óriásra, aki ebben a fagyos határvidéken uralkodik.